kell ismerned, hatásos színhely a befejezéshez. Minek a befejezéséhez? Pont olyan, mint a GoldenEye-ban. Nem, semmihez sem hasonlítható. Ez nem egy film. Ez a valóság, és az egészen más. Figyelem, itt a rendőrség! Tiltott területre léptek! Én csak a barátod akartam lenni. De elszúrtam. Magas feszültségű, tiltott területen vannak. Életveszélyes. Mit mondott? Magas feszültségű, tiltott területen vannak. Megismételni? Életveszélyes. Értem már. Meg akarnak nyugtatni, hogy úgy jelenjek meg a tévében, igaz? Te sohasem voltál mellettem, igaz, mama? Úgy gondoltad, hogy majd Mike és Carol Brady vigyáz rám? Én vagyok Claire Huxtableből rosszabbik kisfia! Én vagyok az elveszett Cunningham! Az élet tényeit is a tévéből! Az élet tényeiből tanultam meg! Ó, Istenem! Ez az. Már tudom, mit kell tennem. Igen! Ne, kérlek, ne csináld ezt! Azonnal gyere le onnan! Mind a hárman elmegyünk valahová, és megiszunk egy sört! Igen! Én már nem vagyok szomjas. Viszlát! Nem mész sehová! Nincs semmi baj! Most már megértettem a célomat! Ne csináld ezt! Segítségre van szükséged! Nem vagy egyedül! De igen, én szörnyen egyedül vagyok! Nézd csak rám! Ez rémes! Nincs semmi baj! A barátod leszek, csak gyere vissza! Nem. Nekem már túl késő. De van egy csomó kábel kisfiúk, akiknek talán még marad valami esélyük. Hát nem érted, Steven? Valakinek meg kell ölnie a babysittert. Ez az a pillanat, amire egész Amerika várt. Most kaptuk a hírt, hogy az esküdtszék meghozta Az esküdtszék meghozta az ítéletét. Nemrég értesítették a bírót, hogy a törvényszéki űrnök állítása szerint az ítélet az esküdtszék összeült és meghozott az ítéletet. A tárgyalás, amit az egész ország figyelemmel kísér. Kalifornia államban Sam Sweet hajdani gyermekszínész, aki hidegbérrel megölte saját testvérét. Jacob Sweetet az esküdtszék bűnösnek találta.